Istenhez, válunk csípőszélességbe, egyenesítjük a hátunkat, az állam párhuzamos a talajjal, és kilégzéskor összehúzzuk a parizmokat, hátrahúzzuk a vállakat, hagyjuk a fejet lazán hátra billenni, fúrjuk ki a levegőt, és belégzésre visszaemeljük a fejünket a helyes tartásába. Megint összehúz a parizom, kezünket is kinyújtjuk, lábokkal is bekarmolunk a szőnyegbe, szemünket jól kinyitjuk, fújjuk a levegőt, és belégzéssel vissza. Mélyen belélegzünk, mélyen, és még egy kicsit félre, és kifújjuk a levegőt, összehúz a parizom. És elegyen, belégzés, és megint húzzuk hátra a vállakat, zárjuk a lapockát, parizmokat, fújjuk a levegőt, szemünket is jól kinyitjuk, és emeljen. Kicsit rázzuk meg kezünket, lábunkat, és melegítsünk be pamaskolással. Elkezdjük a kezünket, jövünk felfele, belső oldalon kifele, egészen a vállunkig, és a másikat is. Jó, hogyha jól kifeszítjük a kezünket, akkor jobban érezzük a hatását, ki lehet próbálni, hogy így nem olyan jó, de ha nem feszítjük, akkor sokkal jobban érezzük. Folytassuk tovább a fejünkbe kopogtatásával, ha nem fáj, lehet ököllen is, és akkor nem fog fájni a fejünk se. Edződnek a nagy fej lélelek, erősítjük a hajhajtákat, tarkótáján is lehet ütögetni. Fülünk mögött is, akkor jól esik. És megyünk le a vállunkra. Mintha akupunktúráznánk. Jó, most elemeljük az egyik kezünket, és hónalba is, de csak laza kézmozdulattal, nem kell nagyon erősen, csak lazán, nyugodtan, hogy éppen a verejtékmirigyeket serkentsük működésre. Ebben a nagy melegben nem biztos, hogy kell, de jó, és a másikat is. Jó, masszírozzuk át a nyakunkat, húzzuk egyik kezünkkel, másik kezünkkel, egészen le, előre. Jól oda nyomjuk a kezünket. Jövünk le a váll felé. Jó, és mellkas fölött. Egyik kezünkkel, másik irányba, ellentétesen átmasszírozzuk, átmozgatjuk az egészet. Mell alatt is. Jó, és most az oldalunkat. Lehet pedig hátra, hátunkhoz, hogy vicc két oldalánál. Vesetájékát jól átmelegítjük, serkentjük a vesék működését is egyúttal. Aztán itt a keresztcsontot lehet laza kézmozdulattal, váltott kézzel ütögetni. Lehajolunk, és akkor lehet páros kézzel, és nem a gerincet, csak a keresztcsontnál. Jó, most a combcsontot ütögetjük. Jó, és aztán a lábunkat fogjuk, hátul megyünk le. Előjövünk fel. Hátul le. Elő fel. Jó, és most a bal lábunkon jövünk fel. Jobb lábunkon le. Megállunk, és még a hasunk azon rögállítjuk. Bal oldalt megyünk le, jobb oldalt megyünk fel. Ez emésztés iránynak is leserkentjük ezzel az emésztésünket, és át is masszírozzuk. Ugyanígy balra megyünk le, jobbra jövünk fel. És megállunk és figyelünk egy kicsit magunkra, hogy
átütögettük, átpaskoltuk az egész testünket. Bizserege, felmelegedette, hogy érezzük magunkat. Bizsereg és meleg is. Bizsereg is, meleg is. Jó van, akkor nyújtózkodjunk, felnyújtózunk a két kezünkkel, összehúzzuk a farizmokat, jól kinyitjuk a szemünket, kilégzéskor hátra engedjük a kezünket, fújjuk ki a levegőt. Mélyen belélegzünk, előhozzuk fel a kezünket. És hátul összehúz a farizom, és lassan engedjük le a kezünket, fújjuk ki a levegőt. Na, még egyszer. Belégzés. Nyújtózunk fel a plafon felé, és lassan hátra le kilégzéssel. Na, még egyszer belégzés. És lassan hátra le kilégzés. És mind a két kezünket felemeljük, csak a jobbat emeljük, és vissza. Balt emeljük, és vissza. Fejünkkel is jól felnézünk rá, és vissza. Ezt úgy gyakoroljuk egy kicsit, és közben figyeljük, hogy nyúlik az oldalunk. Aztán a bal kéz felemelkedik, megemeljük a bal sarkunkat, és vissza. Jobb kezünket, jobb sarkunkat figyeljük, hogy mi történik a hátunkkal, oldalunkkal. Távolodnak a bordák, amikor felemeljük a kezünket, és vissza. Utoljára, és vissza. Mind a két kezünket felemeljük, és nagyon lassan minden irányba megnyújtóztatva lassan leengedjük. Megrázolgatjuk egy kicsit, és átmozgatjuk a fejünket. Leengedjük a nyakunkat egyik oldalra, közeledik a fülünk a vállunkhoz, és fel. Másik oldalra engedjük le a fejünket, és fel. És most a kilégzéskor összehúz a farizom, és elenged. Összehúz, és elenged. Most a kezünket is belevisszük. Megy a fejünk egyik oldalra, ugyanarra fordul a két kezünk, vállal föl, kilégzés, és be. És kilégzés, és le. A fülünk közeledik a vállunkhoz, és belégzés. Másik oldalon közeledik a fül, az állunkat nem emeljük, és vissza. Tartjuk most egy kicsit, megtartjuk ezt a pozíciót, az ellentétes vállunkat nyomjuk lejjebb, és most belégzés. Másik oldalon is tartjuk egy kicsit, most nyomjuk le az ellentétes vállat, és belégzés. Na még egyszer, mind a két oldalra, egyik oldalra, és vissza. Másik oldalra húzzuk a vállakat hátra, és vissza. Most leengedjük a fejünket, kifújjuk a levegőt, és belégzés. Hátra megy a fejünk, összehúz a farizom, és elenged. Kezünket is belevisszük, hajlik a fejünk előre, húzzuk a vállakat hátra, fújjuk a levegőt ki, és belégzés. Kifújjuk, és be, és ki, és be. Lábunkat is bekarmoljuk, minden izmunkat megfeszítjük, hogy tökéletesen legyen a kilégzés, belégzés, most belélegzés. És zongorázunk egy kicsit a kezünkkel. Ujjaikat is rugalmasabb legyen, mozgékonyabb, ne tapadjanak meg a messzesedések, meg a húsavak, és rázzuk. Érezzük, milyen jól megmozdul a húsi, az izom a csont körül. És most elfordítjuk a fejünket egyik oldalra, és húzzuk a vállat hátra, és összehúzzuk a farizmokat. És belégzés. És összehúz a farizom, másik oldalra fordítjuk a fejet, és fújjuk a levegőt ki. És belégzés. Most csavarjuk a karunkat is. Fújjuk a levegőt, összehúz a farizom, és levegő. Összehúz, és levegő. Összehúz, és levegő. Utoljára.
átforgatjuk a fejünket mind a két irányban nagyon lassan. Másik irányba is figyeljük meg, hogy lassan mozduljon. Nézzük meg, hogy hol van elakadás, hogy egy kicsit tartsuk ki. Ha jól esik, megint meg lehet cserélni az irányt. És megállunk, és most figyeljünk magunkra, a nyakunkra, figyeljünk a vállunkra, karunkra, kezünkre, átmelegedett, nézzük meg nekik, hogy lesz, van-e valahol akadás, mit érzünk, és a vállunkat is mozgassuk. Lassan, nyugodtan, könnyedén, jól kimozgatjuk, jó, előre toljuk meg fel és hátra, előre, fel és hátra, figyeljük a hátunkat is, hogy megmozdul a lapocka, amikor hátra hozzuk, és hajlik a gerincünk is. És húzzuk hátra, és most előre is. Nyugodtan, lassan érezzük meg a mozdulatot. Hozzuk fel jól a vállakat, és utána le. Szép köröket írna a vállunk. Most emeljük a két kezünket a vállunkra tesszük, és így kezdjük el mozgatni, forgatni. Jó nagy köröket ígyunk le. Mikor hátra jelgezzük, akkor összehúz a farizom. Előre egyetlen lélegzünk, hátul kilélegzés van. És be. És összehúz a farizom, és belélegzés. És most ugyanezt előre. Előre jó nagy köröket írunk le a karunkkal, könyökünkkel. Jó, és most hátul összeérintjük a kézfejet. Összeérintjük, és összehúz a farizom, és elernyeztjük. És összeérintjük, és elernyeztjük. És összehúz a farizom, és elernyeztjük. Összehúz, és elernyez. És összehúz, és elernyez. És kinyitjuk a kezünket, lefordítjuk, és elnyitjuk. Most tesszük a jobb lábunkat előre, hátul összekulcsoljuk a kezünket, belélegzünk. Hátrahajuláskor kifújjuk a levegőt, belégzéskor emelkedünk tehát, kilégzéskor hajolunk előre, melkast a fel a combunkra, és közeledik a fej is a térhez, az alsó lábszárhoz. Kezünket jól húzzuk előre a fejünk fölé. Lassan emelkedünk fel, belégzéskor. Kilégzéskor helyre kerül a lábunk. Kitesszük a másikat. Belégzés. Kifújjuk a levegőt, hajolunk hátra. Jól összehúzzuk a farizmokat. Belégzéskor emelkedünk. És kilégzéskor hajolunk rá a bal combra. Hely közeledik az alsó lábszárhoz, kezünk, tehát jól előre húzzuk a fejünk fölé. És lélegzünk természetes saját ritmusban. Belégzéskor lassan emelkedünk fel, lábunkkal jól kapaszkodunk a földbe. És megérkeztünk, zárjuk a lábunkat, elengedjük a kezünket.
És figyeljünk most megint a hátunkra, a kezünkre, karunkra. Jó nagy terpezbe állunk, kinyújtjuk a kezünket, most már a gerincünkön is még tudatosabban dolgozunk. Belégzéskor elfordulunk a bal kezünk felé, a bal csípőnk, bal oldalra kitoljuk a csípőnket, lassan emeljük a karunkat a bal, jobban lassan engedjük le. Próbáljuk meg elérni a talajt, ha nem sikerül, akkor a lábszárat valahol támaszkodjunk le. Továbbra is ránézünk a bal kezünkre, ami kifele van fordítva tőlünk el. Nagyon jó, arra törekszünk, hogy a két kéz, két kar egy vonalban legyen. Lassan lélegzünk, és kilégzéskor megpróbálunk még egy kicsit lejjebb menni. Érezzük, ahogy a holtánk emelkedik, belégzéskor, a hasfal befele nyugodik, amikor kilégzés van. Belélegzünk egy lovért, és kilégzéskor lassan emelkedünk az izmok erejével. Továbbra is nézzük a bal kezünket, húzzuk a bal kezünkkel az egész testsúlyunkat, továbbra is oda nézünk. Most nézzünk vissza jobbra, vagy előre. Elfordulunk jobbra. Jó, mélyebben lélegzünk, kitoljuk a jobb oldalra csípőnket, és lassan megyünk le balra. Kezünkkel valahol elkapjuk a lábunk szárát, vagy leérjünk a földig. Jobb kezünket nézzük. Nyugodtan lélegzünk. És kilégzéskor megpróbálunk még lejjebb menni, hogyha ellazultak az izmok, megpróbálhatjuk, hogy teljesen letesszük a kezünket. Megint figyeljük meg, milyen jól hajlik a gerincünk, a borták hogyan emelkednek. Aztán belélegzünk egy jó mélyet, és kilégzéskor megfeszítjük az izmainkat, a jobb karunk, jobb kezünk húz, és most visszanézzünk előre, és letesszük a kezünket, és zárjuk a lábunkat. Fejünket egy kicsit mozgassuk, ingassuk meg, fordítsuk is el. Elgördítjük egyik váltól a másikig. Hátul gördítjük váltól válig. És megállunk. Olyat egyensúlyozunk, még mielőtt lefekszünk, hogy felemeljük a jobb lábunkat. A bal lábunkon megkeressük az egyensúlyunkat. Jobb lábunkat felemeljük hátul, elkapjuk. Keresünk egy fix pontot a szemközti falon. Felemeljük a bal kezünket. Hajolunk hátra, és a lábunkat is húzzuk feljebb, egész a popslig. Lassan letesszük a bal kezünket, a lábunkat, és a másik oldalra is elvégezzük. Először a lábunkat emeljük és megfogjuk. Utána a kezünket. Közben már megvan a pont, amit nézzünk folyamatosan a falon. Belégzés után kilégzéskor emeljük a karunkat, húzzuk hátra, és a fenekünkhöz közelítjük a lábunkat is. Szépen ívesbe meghajlik a gerincünk. Lassan jövünk vissza, letesszük a karunkat és a kezünket. Jól esett? Jó, nagyon nehéz volt. Még mindig azért állva maradunk, és ezt ellensúlyozzuk egy ilyen gyakorlattal. Most előre hajlik a gerincünk, nem kell hozzáérjen a kezünk a könyökön, csak érezzük, hogy hajlik előre a gerincünk, és közben csavarodik is.
elég. És akkor most fogunk lenyújtani a talajra. Lehet vinni, hogyha. Először leülünk egy kicsit, és utána lemegyünk, úgyhogy a két kéz a térdek előtt vannak. A fenekök akarad a lábunkon, és így fogunk előre lépegetni. Addig, amíg ki nem nyújtózunk. Nyújtjuk a hátunkat, a gerincünket. Most még egy kicsit próbálunk előre menni az ujjainkra. Belélegzünk. Kilégzéskor felemelkedünk, és most már 4 kézláb vagyunk, és így elfordítjuk a fejünket, és a csípőnket ugyanarra az oldalra, érezzük, ahogy jól hanglik a gerincünk, mintha akarnánk közelíteni a vállat a csípőhöz, és vissza előre, belélegzés. Kifújjuk a levegőt, és a másik oldalra. Hajlik a gerincünk oldalra, a csípő közeledik a vállhoz. És vissza középre. Kifújjuk a levegőt, összehúzzuk a farizmokat is. Belégzéssel vissza. Légzéssel fújjuk ki a levegőt, és hajlik a gerincünk. És vissza. Na, még egyszer mind a két oldalra. És vissza. Másik oldalra. És vissza. Most lehajlítjuk a fejünket, és puposítjuk a hátat. Belégzéssel emelkedik a fej, emelkedik a csípő, és homlokul a hátunk. Belégzés. Egyenes a hát, kilégzéskor megint domborul. Belégzéssel emelkedik a fej, a csípő, homorú a hát, kifújjuk a levegőt, és belégzés, és megint domború a hát. Belélegzünk, kilégzéskor emeljük a jobb térdet az orrunkhoz, fújjuk ki a levegőt, belégzéskor hátra emeljük, hátat tesszük, lekinyújtjuk a lábat, és kifújjuk a levegőt, emeljük a fejünket és a lábunkat is magasra, nagyon jó. Belégzéskor letesszük a lábunkat. Kivégzéskor megint az orrunkhoz húzzuk ugyanezt a lábat. Belégzéskor hátra nyújtjuk. És kivégzéskor emeljük a fejet és a lábat. És letesszük. Most a másikat. Belélegzünk. Emeljük a térdet az orrunkhoz, fújjuk ki a levegőt. Belégzéskor egyenes. És kifújjuk a levegőt, emelkedik a láb és a fej. Belégzéskor egyenes. Kivégzéskor húzzuk az orrunkhoz. És a belégzéskor egyenes, és hátra kilégzés. És belégzés, és most letesszük. És megindulunk a lábunkra, és megpihenünk. Figyeljünk egy kicsit a gerincünkre, a karunkra, amire támaszkodtunk, meg a kezünkre, szépen nyúlik, lazítja ez a csuklónkat is, és a vállunkat is, ahogy rátámaszkodunk, de leginkább a gerincet dolgoztattuk most meg. És le fogunk feküdni úgy, hogy a két kezünket így kulcsoljuk, azért, hogy amikor így kinyújtjuk, akkor itt lesz egy árok, és ebbe tesszük a fejünket, jó? Hasra fekszünk, és így kulcsoljuk, hogy az ujjak azok lefele vannak, így letesszük, és beletesszük a mélyedésbe a fejünket, az állunkat, és így mozgatjuk jobbra-balra
anélkül, hogy felemelnénk, szépen meg tudjuk ültetíteni a fejünket. Jó. Most a két lábunkat térben behajlítjuk, és a két lábunkat visszük. Tehát most megforgatjuk a nyakunkat, most megforgatjuk a gerince alsó részét, hogy tesszük egyik oldalra, és vissza. Másik oldalra, és vissza. Érzed, ahogy csavarodik a gerince? Elég intenzíven, ugye? Igen. Jó, akkor most összekötjük, amerre megy a két sarok, arra fordítjuk a fejünket is. Belégzéskor fel. Kilégzéskor másik oldal. És vissza. És megint. És vissza. És utoljára. És vissza. Most egy kicsit széjjel tesszük a két lábat, és most is össze van a két talpunk, mint össze lenne ragasztva. A talpakat ragasztjuk össze. És belélegzünk egy jó mélyet, és kilégzéskor így tesszük le az alsó lábszárat a talajra. Belégzés. És kilégzéskor a másik oldalra. Azaz. Belégzés. És most megy a fejünk is, a sarkunk, amerre van a sarkunk, arra megy a fejünk is. Térben ellentétes. Belégzéskor vissza, kilégzéskor másik oldal. Becsomjuk. És vissza, és letesszük a lábunkat. Pihenünk, kinyújtjuk a kezünket, a homokunkat tesszük le a földre. Lazítjuk a nyakicsigolyát, a gerincet. Jó, most a két kezünket hozzuk a vállunk elé. Belélegzünk. És kilégzéskor összehúzzuk jól a farizmokat, emelkedik el a fej, a váll, a mellkas és a has, és nézzünk fel a plafonra. Lassan engedjük le a könyököt, a mellkast és a homlokot. Belélegzünk. Kilégzéskor jól összehúzzuk a farizmokat, és emelkedünk fel újra. Plafont nézzük, és gondoljuk a gerincünkre, milyen szépen hajlik, ível, és milyen jól kilazulnak ott a gerincsigolyák. Kicsit feszítsük meg az állat is, húzzuk fel, jól zárjuk a szájat. Érezzük, milyen jól masszírozzatok a környékét vagy a helyét. Lassan engedjük le a hasat, a könyököt, a mellkast és a homlokunkat tegyük a földre. Emeljük fel a behajlított jobb lábunkat, és a jobb kezünkkel próbáljuk meg megfogni. És így emelkedünk el a talajtól. Lassan le. És a másik oldalt is. Emeljük a behajlított bal lábunkat. Belélegzünk. Kilégzéskor emelkedünk. És lassan le. Két kezünk váll alatt van, szépen kitoljuk magunkat, még két lábállásba lépegetünk a térdünkkel a két kezünkhöz, és leülünk, és
már is előre tesszük a lábunkat. Nagyon sokat hajlítottuk a gerincünket hátra, most egy kicsit előre is fogjuk. Felemeljük a kezünket jól magasra, nem nyújtózkodunk, belélegzünk, és kilégzéskor húzunk le. Ameddig sikerül, ahol elérjük a lábunkat, a bokánál, lábszárnál, ott megfogjuk, és lélegzünk nyugodtan. Kilégzéskor megpróbálunk még közelebb menni. Közeledik a mellkas a combhoz. Szétnyitjuk a két lábunkat is, így fogunk előre hajolni, a két kezünket felemeljük, összekulcsoljuk, belélegzünk, kilégzéskor hajolunk előre az egyik lábunkhoz, kitartjuk, hogy itt így is lazuljon a hátunk, a gerincünk. Aztán belélegzünk, és lassan emelkedünk fel. Következő kilégzéskor már hajolunk is a másik lábunkhoz. Belégzéskor lassan emelkedünk fel. Zárjuk a lábakat, lassan engedjük oldalra két kezünket. Figyeljük megint a gerincünkre. Bal kezünket tegyük tenyérrel lefele, a jobb combunkra, jobb kezünkkel hajoljunk el. Amennyire sikerül, érezzük, hogy hajlik a gerincünk, érezzük a bordáinkat, ahogy emelkednek. Minden kilégzéskor próbálunk még egy picit lejjebb venni. És belégzéskor fel, és cseréljük meg a kezeket. Jobb kezünk tenyérrel felfel a bal combon, felemeljük a bal kezünket jó magasra, hajolunk jobbra kilégzéskor, húzzuk a farizmokat is össze. Amennyire sikerül, ott megtartjuk, és minden kilégzéskor még egy picit lejjebb megyünk. És belégzéskor fel, és letesszük a kezünket. Figyeljük most megint a gerincünkre, meg az oldalunkra. Rendezzük a légzésünket is, és csavargassuk meg a gerincünket. Hajlítsuk az egyik lábunkat, a másikat mellé tesszük, úgyhogy a lábszár a térnél legyen. Amelyik lábunk előre van hajlítva, igen, a jobb kezünket hátra visszük, letesszük hátul magunk mögött, a bal kezünket rátesszük a bal térdünkre, belélegzünk, és fordulunk lassan jobbra, csavarjuk a gerincet. Aztán visszajövünk, megpihenünk. Jó mélyedben lélegzünk, és kilégzéskor megint megyünk vissza jobbra. Fújjuk ki a levegőt, és próbáljuk meg még egy picit fordulni, még egy kicsit csavarni a gerincünkön.
lassan vissza belégzésre. Most elégzett a lábukat. Bal lábunk van effektebben. Jobb lábszárat visszük a bal térfünkhöz, bal könyökünk van a jobb kezünk, van a jobb térfünkhöz. Hátra visszük a bal kezet, és lassan fordulunk hátra, kilégzéskor. Kitartjuk. Belégzéskor visszajövünk. És kilégzéskor próbáljuk meg még egy kicsit, még hátrébb csavarodni, még fordítani egy kicsit a gerincünkön. És lassan vissza középre. És elengedjük a kezünket, elengedjük a hajunkat. És figyeljük meg, hogy jól megcsavartuk a gerincünket, jól érzi magát a gerincünk. Most a lábunkat, talpunkat ragasztjuk össze, térdeket közelítjük a földhez. Mindjárt relaxálunk, és így próbáljuk meg egy kicsit előre hajolni. Mindenki légzéskor megyünk egy picikét még lejjebb. Szóljál, hogyha pokolt a fejünk. És lassan felemelkedünk. Jól esett? Köszönöm.